gyerekek, nagyon jó. Nagyon jó. Nem tudom, nagyon remélem, hogy még úgy körülbelül a felénél vagyunk a játékban. Úgy Sacmer kb. Nagyon remélem, hogy csak ott vagyunk. Szia Dávid! Szia Viktor Albert, szervusztok! Bazi nagy sákányka mindenkinek! Szevasztok! Na! Hölgyeim és uraim! 140 FPS van. Az honnan? Ez valami rossz vicc. Ez most mi? Megbolondult a játék? Mi történt? Na, skacok, ugye hát nem azt mondtam tegnap. Legutóbb ott hagytuk abba, hogy konkrétan kurva jó. Megvan az Alohomórának a legfelsőbb szintje. Úgyhogy innentől kezdve akárhova megyünk, mindent is látni fogunk, úgyhogy nem tudom, hogy merre kellene elindulni, ezért utána nézzünk itt a dolgoknak villámgyorsan. Ja, így van, Lajos. Hát azért mondjuk nálam ez nem így szokottám lenni, tehát össze-vissza van. De a Hogsmeade az... Ja. Az úgy azért úgy érdekes szokott lenni. Általában. Nem, hogy általában, mindig. Várjátok, csak csinálgassunk még itt mellékküldetéseket esetleg. Hát ezt nem kellene igazából, tehát itt ugye várni kell Gladwynnek a válaszára, és akkor ugye itt ugye Alohomórához össze kellett szedni egy kurva sok gömböt, és próbálja azt kinyomozni Gladwyn, hogy ki lehetett az, aki ezeket a gömböket így széthordta a világban, amiket mi végül ugye megtaláltunk, hát egy részét. Na, jó, itt a megjelenésünket lehet befolyásolni ezzel, hát most ez ki a fenét érdekel. Van itt hát ez a varázslat, ez a varázslat, ezt csináljuk meg, mert ez nekünk ad egy olyan felszerelést, mely által szerintem, ami konkrétan így folyamatosan véletlenszerűen generálja ezeket a bájitalokat, szerintem. Jó van, hát igazából, ja, hogy oda kell menni. Ja, hogy oda? Na, mehetünk. Na, örülök neki, Tomi. Nagyon jó, örülök. Nagyon örülök. Nagyon örülök. Shader? Köszi, Roki. Akkor Shader. Ja, hogy vele! Hello, Serona. I received your owl. Jó. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. Még lehet, hogy nem kéne mindenbe beavatni, de... We're working together to try and rein in Ramrock. Are you? Próbálunk lényegében... Próbáltunk múltkor a mi oldalunkra állítani egy törpét. Perhaps best I don't know details of your plans. And I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. És úgy tűnik, hogy menni fog. Of course. Jó lesz. Szia, Chef, Your szervusz. owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest,
I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my Jó, love. Lacika. Az egyik reakcióm alapján írjál valamit a chatre, Rocky. Tehát én van, hogy visszafele is elolvasok dolgokat. Van, hogy belemegyek 3 különböző témába, és össze-vissza ugrálok, mint egy idióta, csak hogy ne az legyen, hogy földobok egy témát, tudod, és akkor valaki válaszol rá, elkezd valami sztorit, és akkor visszalapozok, hogy na, akkor mit írt az illető? Nézzük meg. Akkor mert ugye gondolhatja az illető, hogy mi a szarnak hozta ezt föl, basszus, írtam, aztán szarik ez bele. Hát volt már erre példa egyébként, hogy sajnos olyan dolgok történtek, hogy elvette teljesen a figyelmem, és elkezdtem visszavenni, és valami történt, és hát van ez így, de próbálok. De majd megszokod, így van. Szia Dave, szervusz. Still talk about you taking down that troll in the village circle. Nem, ebben a játékban nincs alapból felirat. Magyar felirat. Legalábbis. Ki a setike? Dorothy Sprattle. Nem tudom amúgy mi ez a küldetés. Még egy picit be kell melegednem. Nem fogalmam sincs. Még csak el kell volna olvasni a szöveget, hihetetlen. Tehát ő akkor hivatalosan is transvestita? Nagyon kemény gyerekek. Hát ennyi. Hát ez... Beszarás. Valami nekem itt nem stimmel a billentyűzetemmel. Ez létezhet, hogy nekem bugol a billentyűzetem? Vagy mi ez? Nagyon fura. Tegnap este vettem ezt észre egyébként. Nyomtam a D betűt és nem ment jobbra. Karakter, ez mi a lószar? Most direkt gyalogolunk egyébként. Ezeket elintézzük? Ja, hogy ezek csak farkas. Ah, de farkas is kell nekünk. Farkas meg elmenekült? Ja nem. Hát a farkas azért csak úgy nem fog elmenekülni bizony. Hát igen, a farkasok nem ilyenek. Igen, Dave. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect Hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry Holklump for az your nekünk loss, is Mrs. jöhet, Sprottle. banya. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Van nálunk Wiggenweld tényleg, potion. biztos van. Sirona also Miért mentioned lenne, that mondjuk, Mr. Sprottle was bringing her a Miért box of lenne? letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting Hawklumps on his way to see her. He made it home,
but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk clumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk clumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Menj már, banya, hát mit akarsz te? Miket gyűjtsek én, meg miért gyűjtsek össze? Mi van? Mi baj? Jaj, elnézést kérek. Bardo Beaumont should have returned by now. Ja igen, hát én azt ígértem, hogy elmegyünk a... This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Hipokrifekhez. Úgyhogy ezután akkor oda megyünk. Befogunk egyet, baszki. Vagy kettőt. Vagy kettőt. Ja. Sprottle, but I still need to visit the cave to find Sirona's box of letters. Perhaps I'll find more hawk lumps while I'm there. Hát figyelj, ha bekapcsolod, ha nem Rocky, hát látni fognak, az biztos, mindig. Minimális, tehát max egy 5 másodperces késés lehet. That's all the hawk lumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Csak ennyit kell vinni? Aha, persze. Te kis naív hülye gyerek. Tele van az egész terület horklumpal, ne idegesítsél föl, viszünk mindent. Revelio. Confringo. Látszok ebben amúgy Revelio. belemerjek venni. Itt ez gyanús. Hát mindegy. Fölkészültem arra, hogy valami megöl, úgyhogy menjünk. Jó gondoltam. A picsába! Ez mi az anyja úristene? Confringo. Defendo. Speliomus. Descendo. Ez mi? Leviosa. Accio. Depulso. Wingardium Leviosa. Aha, várjál. Descendo. Defendo. Confringo. Aha! Oké. Gyorsan. Ez az. Ne, tele vagyok. Baszki. El kell adni majd akkor a cuccokat. Nagyon fontos. Mindig túl gondolom. Igen. Szia Rossonero. Mi a helyzet? Hogy hívják? Confringo. Ez nagyon jó, mert nekünk horklumpból kell. Revelio. Nem tudom már mihez. Talán ehhez a maximához? Vagy... Mihez kell nekünk? HP potionhöz? Lehetséges. Hát abból mindig annyi van, hogy... Úristen, durát lehetne vele rekeszteni. A kis alagút, oda néz. Ja, az lesz az valószínű proxy, igen. Kiváló. Ez 1000 éve, Rossonero, igen. Revelio. 1000. De ne aggódja, nem lettél azóta kiközösítve. Sajnos. Úgyhogy, hát ezzel most meg kell barátkozni. Vicseres magyar szinkron nagyot menne a játékba. Annyira jó. Hát egyébként ebben a játékban biztos, hogy brutál durva lenne a magyar szinkron. Az... ja, durva lenne. Az anyja 700-át, baszki. Az nagyon kellemes! Expelliarmus. Defendo. Descendo. Confringo. Iha! Descendo. Levio. Repulsor. Accio. Meg az anyádat azt! Descendo. Defendo. Confringo.
Expelliarmus. De ilyen gyors a troll? Egy troll lett a pincébe! Fringo. Expelliarmus. Findo. Sendo. Expelliarmus. Confringo. Sendo. Findo. Expelliarmus. Repülj! Csóljon szárnyán! Confringo. Kurva troll! Findo. Sendo. Confringo. Expelliarmus. Descendo. Confringo. Expelliarmus. Descendo. Findo. Should think they felt that in London. Ügyes francba! Gyenge vagyok szerintem. Komolyan mondom, gyenge vagyok. Kurva életbe. De jó ég, mi volt ez itt? Troll mumusok. Milyen erős volt ez a troll, gyerekek? Azt a büdös. Amúgy szerintem, tehát a troll ellen mi a szart lehetne csinálni? Ez annyira erős, hogy nincs olyan varázslat, amivel mondjuk őt ki lehetne kapcsolni? Jól sejtem? Vajon? Revelio. Confringo. Szerintem igen. Ez a helyzet. Mert most én nagyon azt éreztem, hogy egyszerűen, hát itt még az F2-t is néha be kellett volna vetni talán. Haha. Revelio. Confringo. De még nagyobb tűz lesz itt. Revelio. Confringo. El az utamból. Szia Lilla. Szia Alex. Revelio. Szia Csikkes. Sajnos még én is hagytam a passzívelést. Úristen. Tegyen, amit művelsz. Ez egyre kiábrándítóbb. Várj, inkább erre menjünk. Mert valójában ezek bónusz útvonalak. Revelio. Hát menjünk oda, de hát figyelj, ez olyan, hogy hát ez szerintem nem nagyon kéne nekünk még, vagy már. Vagy, ja, hát, de. Nem olyan rossz ez. Úristen, mennyi minden. Án. Ja, és akkor most meg, na nézd meg! Tehát ilyen magas falon meg fölmegy. Ele ilyen magas falon nem bírtunk felugrani múltkor. Mert úgy túl könnyű lenne. Itt meg... Ti mi az anyátokat csináltok itt? Expelliarmus. Jaj, bazd meg, nem ezt akartam, ne haragudj meg. Jaj, te. De amúgy mindegy, nem lehetett volna őt befogni. Ez nem vadállat. Revelio. Vénem. Ó, itt vannak ám a levelek. Jó, hát majd királyér az elolvassa.
Nem érek rá, ne haragudj This meg. must be Sorona's box of Meg letters. hát amúgy is ez nem tisztességes. Azért ebbe bele kontárkodni, nem, nincs közünk neki. Illetve hozzá. Majd ők elolvassák, az kész. Nincs így? Ahogy ne lenne már így? Hát persze, hogy így van. Ja igen, rosszonéró, neked akartam adni egy TO-t. Na így, jó, hát azért nehogy már. Nehogy már csak úgy itt ólálkodjál. Következmények nélkül. Hűha. Szevasztok, fiúk! Hát, megláttam ezt a nagy gombamezőt és úgy vagyok vele, hogy csak le kéne szüretelni, nem? Hát mondjuk ez nem gombamező. Hülyeséget beszélek már megint. Csipke szárnyú legyek. Na, ezt akartam mondani. Jó, mehetünk. Ezeket a gömböket megéri kilukasztani? Vajon? Nem tudom, hogy ez mit ad. De arra van a többi. Hát akkor lyukasszunk ki, aztán hát ha egy ilyen kört megcsinálunk és kiderül, hogy ez mire is jó valójában. Valami értelme biztos van. GDPR miatt nem szabad más levelét olvasni. Egyébként az mi volt az a seprű? Hát lényegében, hogyha ezeket a gömböket én kicsapkodom, akkor másabb kinézetű seprűm lehet? Mi a csabaszkusz? Ugye, hogy ugye? Megint nem megy balra, baszki. Ez mi? Hogsmeade, here I come. Kezd tönkre menni a billentyűzetem, vagy mi a kurva anyja? Hát ez nagyon kemény. Vagy ez valami Windows probléma. Ki a magyaros? Hát nem tudom. Round Fire. Nekem tetszik, jól érzem magam. Ennyi, kész. Ja, amúgy meg oda kéne menni. Elnézést kérek. Leszállás. Na, köszönöm szépen. Haladjunk. Jó. Meghoztam a leveleket. Hello, Sorona. A I levél. have good news. I was Kaptam able to levelet. provide your friend Mrs. Sprottle with some hall clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. Á, rendes volt velünk egyébként, tehát örülök is, hogy tudtam viszonozni a segítségét. Szívességét igazából. Tényleg végig jó fej I'm volt glad I velünk. could be of help. Mrs. Good. Sprottle sends her Ennyi. best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her. And for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the Revelio. village from those trolls. Gyerekek, itt vagyunk a városban. Megnézzük a 3-as szintű lakatokat? Csak úgy a kíváncsiság kedvéért? Nem más miatt, csak a kíváncsiság kedvéért. Hát mondjuk egyet nézzünk meg. Szia, Matesz. Mi a helyzet? Jó vagy? Kipihented magad? Na ennyi, hát ez... A sok szigi, jaj. Nagyon komoly hangja van a csajénak. Revelio. Lancika! Hogy beszélsz?
Jó napot kívánok! A picsába! Már mindjárt visszajövök ezért a ládáért, jó? Mármint a tartalmáért. El kell menjek leadni a cuccokat, mindjárt jövök, jó? Addig ne vigyék sehova a tartalmát, jó? Mert ha megtudom, hogy elviszik bárhova. A szemük közé fogok lőni? Na. Mindjárt visszajövünk ide. Eladjuk a cuccokat. Fiatalság. Bolondság. Nice to see you again. Nem ide akartam jönni, de ez is jó igazából. Csak most azt akarom megnézni, hogy van-e olyan cucc, amit érdemes lenne esetleg... Az meg. Ó, vannak itt legendás dolgok. Itt is. Ott is, hát kemény. Aha, hát tehát zöldet semmiféleképpen nem hagyunk meg, az biztos. Tehát ami lila, hát az a helyzet, hogy 17-tel ez növeli a támadás. Jó, erre nyugodtan szerintem le lehet cserélni. Förmekabát. Úristen, jön a tél. Ugyebár. Vagy nem jön? Biztos jön. Valamikor jönni fog. A kinézetét azt módosítjuk. Így erre. Szia Márkó, szervusz. Tiszteletem Márkó Rossi úr. Tiszteletem. What are we looking for today? Jó, hogy ezt még nem tudod te, Matesz. Ennyi minden akkor kiesett neked. Basszus, hát akkor én most itt spoilerezni fogok neked. Kobó mindent, nem? Vagy nem? Apukám. Figyelj, én nem tudom most, hogy hol tartunk, tehát itt az Alohomórára én nagyon ráálltam, azt mondja, tegyük hozzá villámgyorsan, Matesz. Tehát a 3-as szint az már megvan, tehát a legfelsőbb szint. Ahhoz tudod mennyi gömb kellett? Sok. Sok, maradjunk annyiba, hogy sok, de megcsináltam. És itt vagyunk, élek. Virulok, minden fasza, kérlek szépen, ennyi. Na majd ide akkor visszajövök, jó van? Vagy ha nem biztos, hogy hozzád, majd meglátom. Na menjünk vissza akkor. Ki a gacsi Abris? Álljatok már odébb! Sötét varázslók varázslója vagyok. Bunkok. Becsületes tolvaj Hogwartsból. Ja. Revelio. Hát persze. Sztoriba elhúztam tőled. Hát hol vagy sztoriba, Matesz? Ja, hát. Biztos, hogy előtted vagyok mondjuk szerintem. De... azért... sok más is csináltam. Szerintem. Tehát itt ugye voltunk veszve ebbe a világba, hogy őrület. Őrület! Mit tanultál ma a suliba? 3-as lakatokat feltörni, hogy lophassak, és az abracadabrát, hogy gyilkolhassak. Legjobb suli ever. Igen. Ez így igaz. Köszönöm szépen. Így van. Nagyszerű kiegészítés. Így van. Így igaz. Az a láda bagos. Várjál! Itt lesz ám a nagy lóvé. Előző főquest volt a seprűs. Apukám! Akkor kapcsolt ki nagyon gyorsan a streamet. Jajjaj. De komolyan mondom neked. Hát annyi minden lesz akkor még előtted, hogy őrület. Szerintem. Még előttem is. Azért én úgy gondolom, hogy elég sok dolog van. Ebbe is legendás cucc lesz. Ebben mindig az van. Kurva jó. Úristen gyerekek. Tudjátok mennyi legendás cuccunk van most nálunk? Sok. Nagyon sok. Szia Laci. Laci. Idáig gondolkodtam egyébként, hogy köszönjek-e neked vagy sem. Azért nem köszöntem idáig amúgy. Úgy vagyok, mert nem figyelj. Megbocsátani tudni kell. De én nem bocsátottam meg neked. Nem is fogok. De megtűrlek. Maradjunk annyiba, megtűrlek. Remélem a múltkoriból tanultál sokat, Lacikám. Szia Peti.
Ki a Klúfisusza? Jobbulás kívánok. Revelio. Mi? Egy szoros láda volt itt, a szevasz! Ó, de fasza. És itt nézek. Nyomom a D betűt és nem megy jobbra. Ez a billentyűzet. El fog szarni, bazd meg. Ezt nem hiszem el. Vagy lehet, hogy nem is a billentyűzet a rossz. Megint. Tehát ha egyszerre több gombot nyomok, van, hogy nem érzik el a D betűt, hogy jobbra menjek. Valakinek volt már ilyen problémája korábban? Hát ha esetleg ez valami Windows bug. Hát valami funkciót be kell kapcsolni, vagy valami hasonló. Vagy kikapcsolni. Ha ott van még egy lakat, sőt 2 lakat is van ott. Föl lehet venni az emeletre, meg a földszintre is. Jó, nézzük meg. Hát tudjátok, én a technika ördögét azért szeretem bevonzani. Revelio. Még végül is mi is a tutoriálnál vagyunk. Ki a dobos? A játékot befolyásolja az, hogy melyik házba kerültél. Hát ja, kicsikét elvileg. Nekem is. Hát olyan, hogy Rocky is írta. Hát most... Hát én az eddig általatok hallottak alapján mondom ezt. Természetesen. Ja, innen is be lehetett volna jönni. Áhá, jó. Oké. Revelio. Na van-e még lakat? Jó van. Figyeljetek ide. Irány akkora. Hát ez csukd be a szemed. Meg a füled. Irány akkora. Szükség szobája. Hoppá. Hoppá. You should be proud of all the potions you've brewed. Hoho! Hoho! Na és hát akkor beazonosítjuk a dolgokat. Íha! Íha! De ma teszem, hogy most ez megéri neked? Komolyan mondom, bazd meg, na ez nagyon jó cucc. Ez nagyon fullos. Megnövett ősi mágia mérő töltöttségi arány. De Mac, ez egy csomó dolog, most le lesz spoilerezve neked, komolyan, ne csináld ezt. Most kezdem magam hülyén érezni. Most amiatt nem menjek egy helyre, mert nem akarok rosszat okozni neked. Tudod mit? De. Csak azért is. Ha már lúd, akkor legyen kövér. Hát ez véged van. Várja, volt itt egy jó szemüveg. Melyiket ja ez, hát most... Ami... Kalapka? Hát most ez 6-tal növeli meg. Távol szerintem még ezt is lehet fejleszteni. Mindjárt megnézzük. Kál. Még nem tudjuk feloldani. Ezt eladjuk. Ezt is eladjuk. Ez jó. Jó. Akkor lényegében mindent eladhat. Ja, csak. Ja, mindent eladhatunk. Oké. Gyorsan visszaugrunk akkor a városba. Kiürítjük magunkat. A táskánkat. És aztán visszajövünk a szükségszobájába. Ránézünk a állatokra. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Igen, ez az a hely, igen, ahol beazonosítod a kérdéses dolgokat. Hát az is. Az is.
van itt lényegében. Come on in. Healing potions are a specialty here, should you need any. Mindent eladunk. Mennyi? Most édesgatok 13 000 aranyunk van. Azt tudjátok mi pénz? Azt a kurva életbe. Honnan lett ennyi pénzünk? De komolyan, honnan? Ez honnan? Sokat lootolgattunk, de ennyi tényleg? Nem, úristen, ez valami nem jó. Itt valamit elállítottam. Hú, bassza meg. Hát akkor figyeltek ide, én amondó vagyok, hogy vásárolgassunk, ha már itt I vagyunk. hope to see you again. Farewell for now. Ja, neked ezen a ponton gyorsan elment 20k receptekre? Ja, ez nagyon jó. Valahogy sejtettem, hogy ez hamar el fog menni. Legyenek meg akkor itt a receptek. Mármint így a fontosabb receptek, talán. Egyébként a trollnál kellett volna eltolni a Maxima Potion-t, hogy még erősebben nagyon tudjuk csapni. Tehát ugye én nem vagyok ez a fájtal rogatós hülye gyerek, és nem jut eszembe. De nem baj, megerőszakolom majd magam. Let's look at what we have, shall we? Fiatom, szervusz. Ez jó lenne? Úgy gondolod? Nem gondolkodtam még ilyenre egyébként egyáltalán. Úgy érzed, hogy ez... Úgy érzed, hogy ez jó lenne? Racok, egy ilyet vigyünk már. Hogy az állatok jól legyenek. Nothing like finding just the right thing, is there? Hát most nem tudom, hogy ez a játszódoboz, ez most így mire is jó valójában, mindegy. Mi kéne nekünk? Ez kell. Nothing like finding just the right thing, is there? Ez is jó. Vetett növénytermés hozamát. Rágya kompost. Na Nothing ez like is jó. finding just the right thing, Kurva jó. is there? Let me know if there's anything else I can do to help. Oké. Vissza is mehetünk. Ki a Kristóf? Ha minden jót neked, Gacsi Abris. Érdekes, érdekes. Hát ugye elraktározom azt, amit írtál, annyit tudok mondani. Aztán ennyi. Revelio. Jó? Hát köszi, hogy így földobtad. Menjünk ki az állatokhoz, mert egyrészt van nálunk állat. Bizony, hogy van. Oda néz. Oda néz. Jaj, gyerekek! Nézd, hogy örülnek! A boldog! Ha várjatok. Rakunk ide egy nagy vájút, ami táplálja a bestiákat bizony. Méghozzá ide mindjárt eldurrantom én neki. Na, tessék enni! Hát most ilyet is rakjunk le, egy ilyen kis játszódobozt.
Nem megy jobbra ez a szar, hihetetlen gyerekek. Lehet, hogy hamarosan billentyűzetet cserélek. Kurva életbe. Mármint, hogy most azonnal. Mi? Többet nem lehet letenni? Ó, elnézést akkor. Tenyésztő telep. Tenyész kifutó 2 állat szaporítására és utódok előállítására használható. Hoppá, hoppá. Aha. Oké. De várjatok csak, most én ki tudok megnyúzni itt egy kicsikét. Mert én most itt megnyúznám őket, hogy adjanak tollat kurva gyorsan. Mert az a helyzet, hogy ezek itt nekem... Aha, ez a dobálják, gyerekek, dobálják itt a szajrét nekem. Jó van, gyerekek. Úgy. Így. Oké, jó van, termelődik a dolog. Gyertek ide! Gyertek ide, fiúk! Gyertek, kaja van! Fia minden! Tessék ott megállni, baszki, megsikállak, azt adjad a tollat meg. Kapod a sallert. Jó van, gyerek. Na, zabbants egyet, öcsike. Úgy van, adjad a tollat. Nagyon ügyes gyerek vagy, jó van. Azért most lesz itt tollunk rendesen. Azt is begyűjtjük. Őt is begyűjtjük. Őt már begyűjtöttük. Jó, ennyi volt akkor? Remélem. Gyerekek, nem ám subákoltok itt nekem. Nézzek, azért oda jönnek ám, gyerekek. Ismernek már. Bizony. Kontrollerrel könnyebb játszani? Nekem nem. Én ehhez vagyok hozzászokva teljesen. Mindig mindent ilyen játékot billentyűzet egér kombóval játszom. Ennyi. Hát tudom, hogy sokan kontrollerrel szeretnek játszani. Úgyhogy nagyon nem vagyok meglepődve ezen, hogy ezt mondtad. Jó, hát... ja, így visszajövünk. És akkor... Gyerekek, ez így nagyon rossz, ez a billentyűzet, baszki. Hogyan tudnám gyorsan megcserélni a billentyűzetet? Pillanat, meg kell cseréljem a billentyűzetet, mert ez így, baszki. Ez így nagyon-nagyon nagy. Azt sem tudom, melyik vezeték megy a gépbe. Azt a kurva! Úristen! Hekkelünk, gyerekek, hekkelünk. Jó, várjál, megvan. Hát ez pofon egyszerű így. Működik. Működik. Ezt elviszem el. Kurva élet. Hát látjátok, én olyan vagyok, mint a bohóc. A másik nincs probléma.
Na. A probléma az volt, hogy megnyomtam a D betűt, tehát hogy jobbra akartam fordulni. Most ezt kicsit meg kell szokni, de legalább hát nem tudtam jobbra fordulni. Volt, hogy megnyomtam a D betűt és nem ment jobbra. Arra gondoltam, hogy mondom, ez hát ha valami Windows bug, vagy bármi ilyesmi, de így, hogy ki lett cserélve a billentyűzet, így már egyértelműen látszódik, hogy hát ez bizony nem Windows, hanem ez billentyűzet probléma. Hát most menjen egy ilyenből, szerintem akár. Akár több is mehetne. Nem tudom, hogy egy ilyen italból mennyit tudunk hozni, hogy magunknál tartani. Google-ba beírod, Márko, hogy Hogwarts Legacy felirat és legelső találat. Marhára egyszerű. Ctrl-C, Ctrl-V az egész amúgy meg. És megint megjelent középen alul ez a fehér nézet. Zseni. Aha, igen, oké. Rendben van. Nem ez nem. Hogy de? Igen, ez jó. Ezt szeretjük. De jöhet nekünk, köszönjük. Baszki, 30 holdkövet elemészt. 30-at! Azért az elég beteg. Gyógynövénytan. Közepes, nekünk nagy kell. 2 nagy cserép tappal. Nem. Tárgyakon táló. Ezt kéne akkor valahova ledurrantani. Egyelőre ide lerakjuk ezt. Akkor annyit csinál. Mindegy, jó van. Végülis így is meg lehet oldani. Na tehát akkor. Oda középre. És akkor nekünk kell 4 darab holdkő, ugye? Ja, megoldjuk. Itt be kéne gyűjteni ezeket a szarokat. Nem egyszerű. És egy komposztáló. Kérem szépen. Ja, jó, oké. Ennyi. Oké. Ez így nem lesz problémás szerintem. Rakjuk ide szerintem. Négy perc, mire lesz egy kis trágya? Jó lenne megvárni igazából, mert nagyon kíváncsi lennék, hogyha ezt megtrágyázzuk, akkor mi fog történni? Mennyivel tudja megnövelni a termelést? A termést pontosabban. Termést. Ugye alapból 5-öt fog adni ez majd, hogyha elkészül. Nem rossz. Lehet, hogy amúgy ilyen holdkő farmot kéne építenünk. Mennyibe kerülne az vajon? Egyáltalán lehet ilyet csinálni? Segédeszköz.
A 3-at lehet összesen. Ez nem hangzik túl jól. Így. Annyi, hogy szerintem ezeket innen eltüntetjük a francba. És azért, mert elég sűrűn szoktunk ide járni, egyre sűrűbben jövünk a szükségszobájába is. Amikor jövünk, akkor majd ezeket mindig leszüreteljük, és körönként 30 holdkövet csak innen fogunk majd kapni. Azért az hosszú távon, amikor elhatározzuk magunkat, hogy na akkor építkezünk, akkor az jó fog jönni nekünk eléggé, nem? De valami mégsem világos egyébként, Márko, akkor nyugodtan írjál. Kérdezzél. Tehát nem biztos, hogy amit én feltétlenül egyszerűnek gondolok, az is valójában. Igazából meg vagyunk. 3 kicserép, igen. Egédeszköz. És volt itt valami olyan, ami varázslat, vagy mi volt a neve? Ez hol lehet? Varázslat. Hát azt elvileg megkaptuk a csajszitól, nem? A kocsmárostól. Hogy mégse átvert. Átvert, bazd meg. Úgy, hogy átvert. A rohadék. Megvan, mit csinálunk. 50 másodperc. Ezt megvárjuk. Megvárjuk. Megtrágyázzuk a földeket. Gyerekek, meg kell trágyázni. Nincs mese. Lehet, hogy van egyébként Pete. De megnézem. Féleképpen. 3 perc. Indítsunk itt egyet addig. Igazából ez mehet, tehát ez van hozzávaló bőven. Mégis ez is mehet. Akkor a Fluxweed az ide kell. Ivó varázslatok lehűlési idejét csökkenti. A lényegében lassabban fog elmúlni a hatása ezeknek a bájitaloknak, ami ezért elég jó hangzik. Ide is két jobb lesz a védekezés. Ja, oké, menő. Itt van egy műtrágya. Akkor megtrágyázzuk a földet. Mi? Ez most valami rossz vicc. Ennyi. Egyel növeli meg a termést. Kupán. Egyel! Hát ez most... És konkrétan 4 percenként dob egyet. Ez hol éri meg ezzel foglalkozni? Ez egy büdös nagy átverés. Vagy lehet, hogy mondjuk itt sokkal többet hoznak konyhára? Lehet. Mindjárt elindítunk ebből egyet, 2-t. Édes Istenem. Na jó van, menjünk, fejlesszük a ruhadarabokat. Ha már itt vagyunk. Felszerelés, frissítés, hát rengeteg tollunk van, úgyhogy ez a Niffler fur, ez nem tudom mi, de majd meg kell nézni. És fejlesztés ez egyre durvább lesz szerintem. Hát picikét fejlesz, de
Az is valami. Aha. Gyerekek, nagyon komoly. A varanyszemölcs, és ez a Niffler. A Nifflerből kellene egyet hozni, nem tudom az milyen állat, de abból lehetne hozni. Meg lehet egyébként keresni a térképen. Nem túl nehéz. Jó, húzzunk innen a bánatba. Nézzük meg akkor a hipogrifeket szerintem. Ha már pótról a szó. úgyis jobban szív, mint bármelyik csajod. Töröld meg a homlokod, maradt rajta egy kis kosz balámmárgi. Köszönöm. Köszi szépen, Arax. Majd ha ráérek, akkor mindenféleképpen megcsinálom, ígérem. Köszönöm szépen. És köszönöm a 40. hónapodat. Üdös nagy tapsolat kívánok neked, köszönöm szépen. Van itt egy pókok által lakott barlang is? Hát... Érdemes amúgy menni vajon? Hipogrifekhez? Menjünk el, baszki! Büdös istálóját bele üttyögünk itt. Menjünk el. Kész. El kell menni, azt meglátjuk mi lesz. Max meghalunk, és akkor mi van? És akkor mi van? Most őszintén, nem? De. Nem olyan nagy ügy ez. Meg amúgy is én nagyon szeretem a hipogrifeket, úgyhogy... Azok azért úgy igazi olyan férfias, testes állatocskák. Keprűt vegyél elő, barom. Revelio. Ezeket a gombákat szedjük itt össze. Tehát ezeket meg szét kéne lőni, ugye? Óci amúgy is kéne most nekünk szerintem. Revelio. It's been ages since I've found anything worth poaching near Crackcroft. Now. I'm only trying to help. Levioso. Le kellett volna sokkolnom. Baszki! Béna voltam! Kurva életbe! Fáj. Revelio. Van. Levioso. Igen. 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 Úgy gyere! Nem menekülsz! Professor Howard will never believe this. Hát ez nehéz szülés volt. Revelio.
már itt vagyunk, akkor vigyünk még egyet. Nem? Hogy ezeket itt lekardozzuk? Tából időnkbe belefér. Haven't a clue why there's such a fuss over poaching. There's enough beast flesh for everyone. Revelio. Betting on the dragon fights was the... Turn my back for 1 second and what happens? Perhaps I'll scout around Felcroft for something to poach. Hello! Jó a buli? Can't figure out why there's such a... Descendo. Someone messing about. Defendo. Take you haven't got a prayer. That's just pitiful. Incendio. Confringo. Where's that goblin helm? Confringo. Cost us out. Defendo. We had that merchant until you showed up. Incendio. Ready to feel a burning sensation. Confringo. Confringo. Survive on. Reveliomus. Defendo. Descendo. Revelio. Confringo. Revelio. Merlin trial when I see one. Mit csinálsz? Nem elég májva cukor. Azt lényegében akkor ezek szerint ugyanúgy gyártani kell, vagy vásárolni? Szabek. Hát az... Mi folyik itt? Az egy troll! Az egy troll! Az egy troll. Jó, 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 jó. Jövök, pár, jövök. De jövök. Confringo. Hát ez hihetetlen. Mi a fene? A deszkák között nem lehet ellőni. Komoly. Menjünk le oda, segítsünk. Revelio. Mármint, hogy... Ja! Oké. Tiszta terep. Hát akkor mondjuk ígyunk meg egy ilyet. Ja, hogy ő... Rest easy, my large friend. Mi csak jöttünk learatni a babérokat, na. Revelio. Vannak a pókok. Oda nem kéne menni egy. Confringo. Revelio. Levioso. Ehhez te nagyon kevés vagy. Look after you. Mágikus teremtmény megmentve. Ja, megmentve. Revelio. Hogyne. Rabszolgát csináltunk belőle konkrétan. Megmentve, azt mondja. Aranyos. Levioso. Na! Do cooperate, won't you? Á, kurva! Úgy van. Hát ez nagyon érdekes volt. Settle yourself. I mean you no harm. Nagyon érdekes volt. Miért? Mi volt ez? Az ki. Revelio. Na és itt vajon mit kell csinálni?
Incendo. Confringo. Confringo. Expelliarmus. Hát mondom, hát. Levioso. Accio. Repulso. Wingardium Leviosa. Jó van, hogyha ezek nem működnek, akkor igazából ide semmi se jó. Na jó. Van egy hipogrifünk, hullahop karika. Na most engem még az érdekelne baromian, hogyha ide ebbe a pókbarlangba én bemegyek, akkor az még jó. Hát, hogy ott van valami extra dolog, esetleg? Menjünk be! Mi voltunk már egy pókbarlangban. Aha! Oké. Revelio. Baszki. Jó, hát ide csak be kéne jönni, nem? Confringo. Revelio. Defendo. Revelio. Kíváncsi vagyok erre a barlangra. Pókfog, meg azt hiszem az is kell valamihez, bár ebből azért van egy pár nálunk. Confringo. Kap egy pipát ez a terület, arra vagyok még kíváncsi főként. Incendio. De hogy ezen csak így át lehet menni. Revelio. Confringo. Confringo. Még valaki? Jön az anyuka, jó van, gyere! Confringo. Bazd meg. Incendio. Confringo. Revelio. Még valaki? Not my fault you're a Hát deadly még great 14 spider. pókot kéne legyőzni, és akkor megint kapunk valamit? Valami kihívás teljesítve lesz. És hello, ennyi. Ennyi volt? Aha. Tehát akkor lényegében ez arra volt jó, hogy ide jöttünk és megmutattuk magunkat, hogy azért a pókok innentől kezdve ne szarakodjanak velünk, ne. Nem éri meg. Revelio. Van egy érdekesnek tűnő barlang. This looks intriguing. Úristen! Az ott mi? Jó napot kívánok! Descendo. Confringo. Ja, meg kell gyújtani ezeket a szarokat, gondolom. Rendben van. És egy kék cuccot dob. Ennyit azért megérte lépcsőzni, nem? Igen, az a troll az megkapta magáét ott. Igen. Hát na, biztosan mentünk. Megláttam. X, majd gyerünk! Támadj, öl! Hát igen, kapufa lett. Miért nem kapott ez egy pipát? Akkor ide bármikor vissza lehet jönni. Mert hogyha mondjuk pókokat kell farmolni, akkor legalább tudjuk, hogy ide lehet jönni. Lehet, hogy ez ilyen. Tegnap kétszer átestél a talajtextúrát. Na, az menő. Az nagyon szép. Menjünk vissza a szükségszobájába, és akkor elengedjük a hipogrifeket. Hogy kíváncsi vagyok erre, hogy ez mégis így a frászkarika lesz. Ha már itt vagyunk, akkor menjünk le és gyorsan nézzük meg itt a rágyázót, a holdköveket, ugye?
Nyilván lehetett volna ezt egyébként úgy lerakni, úgy helyezni itt a dolgokat, hogy ne kelljen ennyire össze-vissza rohangálnunk itt. De az úgy... Egyébként meg várjál. Ja, megnézzük azt a trágyázást. Jaha! Tehát lényegében itt is egyen növeli a termést. Oké, rendben van. Hát ez nagyon megérős ez a cucc. Nagyon jó. Revelio. Vagy csak én nem látom egyébként itt a összefüggéseket korrekt módon. Dick thinks you should be proud of all the Ha potions gyerünk, you've brewed. engedjük akkor szabadjára a hipogrifeket, aztán nézzük, hogy mi fog történni. Aha! A hipogrif egy fenséges állat, amelynek előső fele egy sasé, hátsó fele pedig egy lóé. A hipogrif nagy távolságokat képes megtenni, és tiszteletet parancsol mindenkinek, aki közel merészkedik hozzá. Jaj, hát akit lényegében befogadja. Várjál! Aha! Lehet, hogy el kéne menni az állattenyésztőhöz? És venni ezt az állatgondozót, vagy mi a frászkarikát? Mellyel lehetne többszörösíteni az állatokat. Most zabálnak lényegében. Megsimogatjuk őket. Ja, nagyon jók vagytok, hú, de megérdemlitek, júj te! Hipogrif toll. Nem tudom, hogy ez mihez fog kelleni, biztos, hogy valamelyik fejlesztéshez, csak pontosan nem tudom megmondani, hogy mihez. Na jó, a más állatkával... Mi a helyzet itt? Közben. Őt is meg kell simogatni, de fasza. Baszki, hogy itt mindenki ki van éhezve a szeretetre, Istenem. Hát ez borzasztó. Hogy ez így működik. Szépek ezek a madarak. Ja, és akkor ott játszanak vele. Aha. Hát boldog! Örül! Jaj, gyerekek. Nézd meg! Ha! Így bazd meg, azt nem akartam, elnézéseteket kérem. Visszajön, ne aggódjatok, jön már vissza, jön már. Úgy, tessék, lehet játszadozni vele. Hát ez nagyon vagány. Hol vannak a többiek? Ezek elcsámborogtak mindenfele. Ezt nem szeretem, mikor nekem kell ezeket összehajkurászni. Adjátok ide a tollat, azt haladjunk. Holdkőre van szükségem. Tehát ez a szükség szobája. Erősen kell gondolni mindig arra, ami kell. Jó, most nyilván nem szabad ilyen táncos lányokra gondolni, mert akkor arra azért nem gondolhatok. Ne akarjátok azt kicsikarni belőlem, hogy mesztelen lányokra gondoljak, mert akkor nem hosszú ideig menne a stream sajnos. Na. Úgy. Oké. Mehetünk. Kicsikét meggondoztuk őket. Darány. Mi a streaming? Én nem tudom, hogy ez a Deluxe Edition ez mire jó. Azon kívül, hogy hamarabb lehetett játszani a játékkal. Hát igazából... Már ennek szerintem semmi értelme nincsen.
Talán. Vagy nem tudom, nem tudom. Inkább mondja meg ezt, hogy hozzáértő. Én nem értek hozzá. Lipendo. Szerezd meg mindhárom harci növényt és használd őket egyszerre. Hát... Kell ez nekünk? Na jó van. Menjünk Sebastianhoz. Menjünk Sebastianhoz szerintem, így bizony. Menjünk, menjünk, eredjünk. Még annyit lehetne tenni, hogy... Tehetségpont nincs. Viszont... Kihívás. Igen, ezeket be kell gyűjteni. Nagyon fontos. Amiatt fontos ez, hogyha esetleg majd egyszer nekiállunk felöltöztetni normálisan a karakterünket, akkor ezek azért úgy legyenek ott előttünk. Ó! Nagyon jó. Mindjárt megnézzük. Megnövelt tárolóhely a felszerelés számára. Hát végre! Ideje volt már. Oké. Hát gyerekek, édes Istenem, ez az. Hát szerintem ez sokkal menőbb. Hogy legyen ez? Ez kicsikét olyan jobb állapotú végül is. Jó legyen ő. Legyen ő. Ezeket nem kell nézegetni, ugye? Jó. Most Sebastiannal szerintem a világ másik végén kell találkozni, ugye? Hát, ja. Igen, és az a helyzet, hogy oda tudunk utazni. Mert mi már ott voltunk korábban természetesen. Hát nézzük akkor, hogy Sebastiánka mit akar velünk itt közölni. Plusz azt lenne jóvá elérni, hogy mondjuk egy hipogriffel lehessen repülni. De biztos, hogy lehet. Hát vagy megint túl gondolom, persze. Várjál csak. Azt... Figyelj már! Aha, itt van, oké. Terepszemle, igen. Ennyi? Ott még van egy. Ha ez is megvan, akkor az mi fog történni? Több mindent látunk majd a térképből? Mindegy, megcsináltuk. Ezt is. Na! Sebastiánka. Mit csináltunk? Mi van? Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle.
My Uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. This way. Feldcroft used to be a lot livelier. What are you up to? With Ranrock's lot wandering about all the time. Everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Aha. Igen, itt már jártam. Kifosztottuk ezt a falut is, ugye még annak idején. Akkor azon voltunk, hogy meglegyen az Alohoborra 3. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. Nem okoskodunk ebbe bele, nem a mi dolgunk. Igazából, tehát... Semmi közül nincs ez a fickóhoz, mit okoskodjunk bele. Egy fiatal kis szaros hülye gyerek, nehogy már itt beleokoskodjon egy vadidegen családnak a dolgaiba. Nem? Ah. I understand what you're saying, sir. Good. Ide I jövünk, know azt what's best for okoskodunk Anne egyből. and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If Segítünk you really amennyiben, want to be of help, amennyire you'll make sure lehet. Sebastian does what he should Kész. do, not what he wants to do. He's no Természetesen. idea the harm he could do if he doesn't stop. De hát természetesen I azért hope you remember what I've said. jó pénzért Good ugye day. szigorúan, jó? Tehát azért nem kell itt elszállni egyből. Nyugalmér. Hogy vélekedik erről a csajszi? I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly.
It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me Vannak about. kérdéseim I am. egyébként. Sebastian and I met on my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Nem, Sebastian jól csinálja, baszki. Így kell, így kell. Én nem látom azt, hogy a Sebastian tönkretenné magát emiatt, mert próbálja megmenteni a testvérét. Hát csinálja, baszki. Elhatározta magát. Jó gyerek a Sebastian. Jó csinálja. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. Megtört emberek ezek igazából, azért ennyire reménytelenek. Ez biztos. I wish you well. Megtörték We ought őket. to see how Sebastian's faring. Revelio. Ha már itt vagyunk, itt lehet vinni. Jó van, viszlát. Why will he not listen to me? She's my sister. Itt lehet vele beszélni. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Elfokozzuk a kettő közti feszültséget. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Én attól tartok, hogy ez a fickó Sebastian mások életét is kockára teszi majd annak érdekében, hogy a testvére meggyógyuljon. Ami azért nem feltétlenül lehet annyira jó dolog. Ami nem feltétlenül annyira szép dolog. Az a helyzet, hogy fejlesztettük a szükségszobáját, Máté. Befogtunk 3 darab hipogriffet. Hát úgy kicsikét úgy elvoltunk. Semmi extra. Most ez az első olyan küldetés, ami segítettünk a kocsmárosnak egy küldetésbe, ahol kaptunk elvileg egy felszerelést, amit a szükségszobába le lehet rakni. Papíron. Nem találtam meg egyébként. Védd meg Feldcroftot! Dead. Incendio. Potato. Stop it! I won't.
You've made your last mistake. I'll bury you in the deepest vault. Let me go! Confringo! Incendio! Oh, balls. Fuego! Defendo! Descendo! Put me down! Such arrogance. No! Confringo! Defendo! I won't rest. Ne. Úristen, ezt nem mondod. Rather unwise coming back Ilyen this way. küldetést. Az meg. Jézusom. Úristen. Elnézést kérek mindenkitől. Bassza meg a kurva élet. Ezt nem hiszem el. Reminds me of the time I nearly fell out of a car. Is that the best you can do? You know what you can do? I've seen nothing like that before. Expelliarmus! Let's get it. Confringo! You won't go. You've made your last mistake. You're like a glum bumble beneath my distract me. Confringo! Just you wait. Why can't I hit you? I won't rest. Confringo! No! Defendo! Protego! Lucky, that's all. Expelliarmus! Confringo! I won't rest. Stupid! I've been fighting this all you were for. Pity, not quite. I confess, that was a bit more than I bargained for. I tried to warn you. Revelio! Hát... Reparo! Még valami? Revelio! Esetleg? Ez itt végül is pénz. Revelio! Na jó van. Hova Sebastiánka? Ajjajajajaj. Those loyalists deserved Itt what volt they a got. balhé. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It sounds as if the loyalists attacked Anne without cause. I wouldn't put it past them, but I'm convinced that they were trying to hide something. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne.
might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Revelio. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Always armed and ready for a fight, Ranrock's Loyalists. Ezek aztán nagyon komoly nyomok itt, hello. Egyből a pénz. Ne haragudj, Lacika. Revelio. Ilyes cool. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. It might be worth taking a closer look at the house itself. Confringo! Revelio. Aha. This well looks familiar. Nekem nem ismerős. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Revelio. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor, hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Nagyon jó. Look at this. Óriási kapocs lesz így most Sebastiannal. Reason. Sebastian is Is it köztünk. blocking something? Hát neki lényegében őt a testvére motiválja, bennünket meg a rejtélynek a megfejtése. Confringo. Revelio. Egy pillanatig nem kérdőjelezi meg azt, amit mondunk, mert mindenbe kapaszkodnia kell neki. Mindenbe. Úristen, baszki. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about.
tells me they're after something bigger. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Confringo! You're not going to believe this. I can see the Undercroft. Bazd meg. What? A daydream? Because that happens to me too. Így gyakoroltunk, nem? Nem így gyakoroltunk? Sebastian, ez az az alaksor. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we Azt come. a kurva életbe. I'm Ja tempted to nem, hold my Máté, breath. az megvan már 3-as szint, úgyhogy arra már nincsen szükség. A Moonstone-okra. Úgyhogy ennyi. Fiantal, szervusz. Rendben, rajta leszek, Antal. Neked meg sok sikert, kitartást, erőt, minden jót. Az 1890-es években még nem tudták, hogy létezik menstruációs görcs. Na most, skacok a csajjal mi történt? Tehát, hogy... Vagyis hát most ezt megtudtuk. Why would the door lead us here? Mindegy, akkor semmi. Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Hát ez az a szimbólum, amit mindig is látunk. Ezeket a szimbólumokat nagyon sokszor láttuk már, nem tudom, hogy most ezt nem lehet megfordítani, csak így megnéztük és kész. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it.
I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Ez egy nagyon jó srác. I'll be Ez in a touch. Sebastian szerintem. Till then. Szerintem 100%-osan meg lehet benne bízni. Hát amikor bizonyítani kellett, ő bizonyított, tettekkel, nagyon komoly tettekkel, és mi is viszonoztuk. Kialakult egy gyönyörű bizalom, kölcsönös bizalom, kurva jó. Nagyon jó. Tehát ez a fickó a tenyerünkből eszik, és mi is az övéből. Nagyon jó. Óriási. Tehát ő benne meg lehet bízni, tehát benne mindenkinek jobban meg lehet bízni. Ez egy nagyon jó fejsrác. Ennyi. Óriási szövetséges. És hát akkor húzzunk ide a gyászba. Kontrollert nem próbáltam még szolos. Egyáltalán nem. Nincsen Nóra. Revelio. Milyen küldetések érhetők? Na, ide például kellene a Wingardium Leviosa. Már ugye megvan. Csillagászati órán részt venni. Menjünk már oda. Ezzel még soha nem voltunk. Soha. Biztos, hogy valamit majd felold. Hát remélhetőleg. Remélhetőleg. Revelio. Följebb? Följebb. Hello there. Csak mondom, hát ha vannak itt olyan dolgok, amiket korábban ugye nem tudtunk kinyitni, megnézni. Most már azért elég fejlettek vagyunk, tehát azért rendesen kikupáltuk magunkat. Ja, hát volt ott küldetés, igen. Szia Christopher, köszi. Tudom. Igen. Revelio. Az a sötét mágiának a jele. Na, kezdődjön a csillagászati óra. Ja, nem, még nem voltunk szerintem egyszer And sem. your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Na, nézzük csak. Látunk-e valami szépet? Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Mertél volna más mondani, kisgyerek? No, bring it into focus on your own. Na. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is Közben that tél clear? lett. Professor, it's freezing out.
mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Tried to put off my stargazing as long as I could. Rendes gyerek ez nagyon. Ad egy távcsövet. How am I supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? It's a dog, isn't it? Ezt a távcsövet miért kell erőltetni? Vagy ez mire lesz jó? Looks practically brand new. Megint úgy érzem magam, mint hogyha még mindig a tutoriát csinálnám. The perfect night for... Oh, hello again. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. I had a feeling there would be a catch to that telescope. No. I certainly wasn't trying to bribe you or anything. But are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No. All right, I suppose I can go with you. I hope it's worth it. It will be. Trust me, I have read practically everything there is to read about this. It should be brilliant. Tanulhatunk ettől a sráctól, ez jó. Sose lehet tudni, ez mire lesz majd jó pontosan. De mindjárt megtudjuk. Mondjuk más lehetőségünk azt hiszem nem is lett volna, nem? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go then. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Jövök. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Jó van gyerek, azért csipkedni kéne magad, mert azért tilosba járunk. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? Jó, hát persze. Én kapjam az első pofont, ugye kisfiam? Na gyere. Hát ez... Majd én megyek előre, ne aggódjál. Töröm az utat. Revelio. Little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not Revelio. as tidy as I expected.
Fringo! Revelio. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Nyugjavér. Not this close there's to the school, table. meet. Aha, ez csillagászati asztal lényegében. Óriási. Ezt ugye korábban nem tudtuk megfejteni, álltam ott fölötte, hogy mellette, hogy ez mégis mi a franc. És hát most ezt megtudjuk. Hogyan kell használni. Na, haver, hát akkor... Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Where precisely is the table we're looking for? According to an old astronomer's chronicle I found in the library, it may be somewhere along the castle wall. Itt állunk mellette. Actually, that's all I wanted to know. Oh, very well then. Tiagi. Hát de most... Revelio. De hogyan lehet ezt a szart használni? Hello? Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Why are you so fascinated with stars? I suppose Elő kell because venni a there is so távcsövet much to learn szerintem. about them. I mean, there is plenty to learn about a lot of subjects, but astronomy seems limitless. Always something new being discovered. Ja, megnézzük They ezt. are forever discovering new moons and stars. In fact, they discovered a new planet just 50 years ago. Actually, that's all I wanted to know. Oh. Hogy ide kell állni. Ó, bazd meg. Oké. The constellation should appear near the center of your view. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Azt a... Jó Isten.